Nem is gondolnánk, hogy Magyarországon hányan szenvednek kommunikációs zavarral. Nem csak gyerekek, hanem a felnőttek is gyakran bizony hadarnak, dadognak, diszgráfiával vagy éppen diszlexiával küzdenek. Többek között erre a problémára is felhívja a figyelmet az Európai Logopédia Napja, melyhez idén első alkalommal hazánk is csatlakozott. Az évfordulóról a Székesfehérvári Beszédjavító Intézet is megemlékezik. Nyitott kapuk programokat szerveznek a beszédjavító intézetek az országban több helyütt, és hát mi, a Székesfehérvári Beszédjavító Intézet is bekapcsolódott ebbe a programba. Az utóbbi időben egyre több gyereknek van beszédzavara, és egyre többen sokáig nem is tanulnak meg beszélni. Ez pedig komoly gondokat okozhat később a tanulásban. Ezért nagyon fontos, hogy ezeket a szülők időben észrevegyék. A Székesfehérvári Beszédjavító Intézet modellértékű programot dolgozott ki, kistérségi feladatokat látnak el, melyben nagy szerepük van az utazó szakembereknek. Emellett pályázati forrásokból szülőklubot is szerveztek már a komplex problémák kezelésére. A Beszédjavító Intézet Logiovi csoportot is működtet az Árpád úti óvodában. Egy ilyen foglalkozás előkészítő gyakorlatokból áll, olyan mozgásügyesítő és hallásügyesítő gyakorlatokból, amik a hangok tiszta ejtését készítik elő. Az intézmény mintegy 1300 gyermeket lát el a kistérség területén és Székesfehérváron. A statisztika szerint egyébként a székesfehérvári óvodások mintegy fele valamilyen fejlesztő foglalkozásban részesül. Ahogy azt önök is látják, ezek a foglalkozások végig játékos formában zajlanak, hogy a motivációt fenntartsák. A Fehérvár Televízió híradóját Látrányi Viktória tudósította.